Átszellemülhetve. Hát nem tudok beszélni. A koktélunktól ma már így játszanak. Mártó, nekem mennyit? Na, mama, nyerésben vagy? Mama, nyerésben vagy? Nem nyerésem, már 123 van csak. Na, várunk legalább egy nyerést. Na, majdnem. Lefele megy, Timi. Nem, húzzad a kart is néha. Nekem leragad. Most nyert valamennyit. Márkó koktélozik. Elkérték az ID-ját. Na, mama, most is nyertél? Szépen. 5 centet. Hát, ha 1 centesre. Mondja 94 van. Hiszen lejjebb vettem. Elbújít a